Irodalomtétel 13. Juhász Gyula költészete. A nyugat első nemzedékének tagja Tóth Árpáddal és Kosztolányi Dezsővel együtt alkotják a magyar impresszionizmus triumvirátusát. Tragikus, magányos sorsú alkotó lírájának uralkodó alaphangja a melankólia, a mélylapú és rezignált bánat. Kettős stílusa van a francia parnasszizmus, szigorú formakultusz, zárt kompozíciók, főleg a szonett kedvelése. Hit a szépség elvont világában. És a varleinei szimbolizmus és zeneiség, fáradt, bánatos, jambikus dallamok, amelyek felerősítik az impresszionista képeket. Az impresszionizmus nála a belső táj fogalma. A külső világ nála mindig reflexió, lelki reflexió, a lírai én belső állapotának kivetítése. A névszóiság, azaz a nominalizmus, az igék háttérbe szorulnak, a főnevek és a melléknevek dominálnak, ami kimerevíti a pillanatot. Pasztel és halvány színek, fényhatások és szinesztéziák jellemzik. A magyar impresszionista tájköltésze. A Szeged környéki tiszai tájat mutatja be, a magyar táj magyar ecsettel, szegedi környéki tiszai tájat mutatja be, nem követ hagyományos leírást, hanem egy alkonyi pillanat hangulati rálátását adja. A mozdulatlanság, pusztulás és szomorúság jellemzi. A modern, zavaró, akusztikai hatásként belép a távolból egy gramofon reked zenéje. Konkrét és absztrakt elemeket kapcsol össze szimbolista módon, kilépve a valóság illúzióból. Tápai Lagzi, groteszk falu és létkép. Ellentét, a cím vidám népi életképet ígér, a vers viszont egy kopár, fájdalmas, rideg és nyomorúságos világot mutat be kívülről. Zeneiség van benne, vidám zene helyett egy tompa, mélyhangú, bőgő és diszonáns hangok teremtenek nyugtalanultó tónust. Kint-bent terek váltakozása jellemzi, a végkifejlett látomásos, a konkrét esemény egyetemes pusztulássá, haláltáncá változik a kaszáló halál megjelenésével.